Sziasztok, kedves nézőim! A csúcs technológia és az innováció mai színvonalán, amikor egy új projekt teljesen megváltoztatja a történelem menetét, van egy különleges terület, ahol a sci-fi és a valóság közötti határok egyre inkább elmosódnak. Ez a hadipar. Ma az egyik leghíresebb és legmodernebb gyártó, a Northrop Grumman egyik projektjét vesszük górcső alá. A cég nevéhez régóta a repülőgépgyártás területén végzett fejlesztések kapcsolódnak. Ők hozták ki a B-2 Spirit alacsony észlelhetőségű stratégiai bombázót, az Airco-4 Global Hawk felderítő drónt, és a Northrop Grumman gyártja az F-35 5. generációs vadászbombázó repülőgép főalkatrészeit is. A vállalat mérnökei most egy olyan új irány előtt állnak, amely megváltoztatja a víz alatti technológiákról alkotott általános képet. Robotizált víz alatti járművet fejlesztenek. A pilóta nélküli víz alatti járművek fejlesztése viszonylag új terület. 2019-20-ban nyílt meg. Ezeket a hosszú utakra képes, nagyon hasznos teherbírású járműveket úgy tervezték, hogy új eszközt hozzanak létre a katonai műveletekhez és a felderítő küldetésekhez. Egyik fő feladatuk a tengeralattjárók felkutatása és megsemmisítése. A program résztvevői között ott volt a Northrop Grumman és a Packmar Technologies, amelyek megrendelést kaptak tervek kidolgozására és kísérleti modellek megépítésére. Eddig mindkét vállalat sikeresen megépítette és tesztelte kísérleti járműveit. A Packmar Technologies tavaly szeptemberben kezdte meg a teszteket. A Northrop Grumman viszont csak 2024 áprilisában fejezte be tengeralatti drónjának gyártását. Közben a Google Maps felhasználói felfedeztek egy fotót a Manta Ray tengeralatti drónról, amit az amerikai hadsereg eddig a legnagyobb titokban tartott. A Manta Ray első fotói alapján csak részben derül ki, hogy milyen a külseje és mik a technikai jellemzői. Újságírók szerint a drón a kaliforniai Los Angeles-től északra fekvő Port Wine némi haditengerészeti bázison horgonyoz. Ott tesztelték az elmúlt hónapokban. A Google Maps képei alapján jól látható, hogy a Manta Ray zárfesz távolsága csaknem 14 méter, hossza pedig 10 méter. A projekt pontos technikai részletei természetesen nem nyilvánosak, ám már egy pillantás is elég, hogy megértsük, milyen forradalmian új fejlesztésről van itt szó. A Manta Ray kívülről úgy néz ki, mint egy repülőgép. Fejlesztő mérnökei viszont inkább rájára asszociáltak, a neve is annyit tesz, atlanti ördögrája. Az atlanti ördögrája a legnagyobb testű rája, tömege elérheti akár a 3 tonnát is. Amint látható, a hajó teste domború, 2 oldalsó szárny és egy függőleges hátsó faroklemeze van, ez utóbbi segít a jármű víz alatti pozícióját megtartani. A hajótest felső burkolata különböző anyagokból készült, vagy egyszerűen csak különböző színűre festették. Itt találhatók a hajó belsejébe vezető ajtók. Nem ismert, hogy a jármű alkalmas-e ember szállítására. Magassága a tőkesúlyt is beleértve, valahol 2 méter körül mozog. Tömege és vízkiszorítása egyelőre nem ismert. Külön érdekesség, hogy hogyan mozog a vízben. A videó bemutatón 2 csavar látható, ezeket használják a víz alatti mozgáshoz. A jármű a hajómotorok sebességének módosításával változtatja az irányát, forduláskor nem változik a dőlésszöge. A jármű képes standby és energiatakarékos üzemmódba is kapcsolni, miközben mozdulatlan marad a tengerfenéken. A vállalat sajtóközleményéből azt is megtudhatjuk, hogy a Manta Ray a víz felhajtó erejét és a hajótest különleges formáját is felhasználja a mozgáskor. Ez a meghajtás ugyan korlátozza a maximális sebességet és a manőverezhetőséget, de jelentősen javítja az üzemanyag felhasználás hatékonyságát és növeli a hatótávolságot. Arról, hogy a jármű pontosan hogyan használja a felhajtóerőt, nem közöltek részleteket. A Manta Ray fedélzetén több különböző méretű és kapacitású hasznos teherrekeszt alakítottak ki. Ezek valószínűleg a hajótest sötét-szürke részei alatt helyezkednek el. Újabb fotókon azt láthatjuk, hogy itt nyílások vannak, és a szakemberek is igyekeznek nem rálépni a jármű felületén ezekre a részekre, valamiféle anyaggal le is borították. A hajótestben lévő téglalap alakú nyílásokról kiderült, hogy a kikötéshez van rájuk szükség. Vannak még további nyílások is a jármű tetején, hogy a belső csatlakozókhoz hozzá lehessen férni, vagy egyéb külső eszközöket tudjanak rácsatlakoztatni. Az viszont szigorúan titkos információ, hogy vannak-e fegyverek a járművön, és ha igen, milyenek. Bár egy kis tengeralatti drónnal csinált valaki egy bemutató videót a Manta felszereléséről. A Northrop Grumman képviselői sajtóközleményükben felderítő tengeralatti drónként hivatkoznak az eszközükre.
A Manta Ray program célja egy nagy hasznos teherbírású, nagy hatótávolságú, nehéz pilóta nélküli víz alatti jármű kifejlesztése volt. A cég egyelőre nem hozza nyilvánosságra a projekt minden részletét, de azt már lehet tudni, hogy mi az, aminek felül kell múlnia a konkurenciát. Ez pedig a jármű hatótávolsága. A mérnökök tudták, hogy a hatótávolság és a víz alatt tölthető idő növelésének egyik fő módja a speciális mozgás. A víz felhajtó erejének jobb hasznosítása. Ezt az elvet már régóta ismerik a tervezőmérnökök, és széles körben alkalmazzák is különböző projekteknél, de a Manta Ray volt a valaha épített legnagyobb jármű, ahol ezt alkalmazták. A hajótestben elhelyezett méretes akkumulátoroknak köszönhetően a jármű képes több hétig, sőt hónapokig autonóm üzemmódban működni. Az amerikai haditengerészet legújabb katonai fejlesztésű harci eszköze vetekszik az orosz és a kínai tengeralattjáró drónokkal. A méretes drón hatótávolsága közel 10 000 kilométer, a sebessége pedig elérheti a 100 csomót, azaz több mint 180 kilométert óránként. De milyen módszerrel hasznosítja jobban a felhajtó erőt? Az autonóm ember nélküli tengeralattjáróba beépítettek egy olyan rendszert, ami kiegyenlíti a jármű fajsúlyát a víznyomással szemben. Hogy ez hogyan működjön, arra maga a természet kínálta a megoldást. Jól ismert a halak úszóhólyagja, amely lehetővé teszi, hogy különösebb izommunka nélkül beállítsák a fajsúlyukat, és függőlegesen fellemozogjanak vagy lebegjenek a vízben. Néhány fajnak, például a cápának azonban nincs úszóhólyagja. A természet más megoldást adott a felhajtó erő leküzdésére, ám ez kevésbé hatékony. A cápákra mintha ellenkező előjellel hatna a felhajtó erő, ezért úszó mozdulatokkal tartják helyben magukat a vízben. Ezért amikor egy cápa megáll, azonnal süllyedni kezd. A tengeralatti drón fajsúlyának megváltoztatására szolgáló rendszer több ballasztrekeszből áll, amelyek kapcsolatban állnak a testen kívül lévő vízzel. Ahhoz, hogy a jármű lemerüljön, amikor kell, a hajótest alján lévő elektromos szelepeket kell kinyitni, és a víz beáramlik a hajótest szabad üregeibe. Amikor ezek teljesen megteltek, a drón lemerül, és a felhajtó erő a nullával lesz egyenlő. Egy adott mélységig történő merüléshez a hajótest orrrészébe engedik be a vizet. A merülés a hajótest különleges, lejtő alakú formájának köszönhetően tervezett módon történik. A hidrosztatikus nyomás érzékelő által meghatározott mélység elérésekor a felhajtó erőmodul bekapcsolja a szivattyút és kiszivattyúzza a vizet az orrüregéből. A farban ballaszt keletkezik, és a jármű lebegni kezd. Az egység a lefelé irányuló mozgáshoz a kiindulási helyzetbe kerül. Egy ilyen rendszer lehetővé teszi a vízben való fel-lemozgást. A ballasztokat a hajótesten belül akkumulátorokkal mozgatni is lehet, nevezetesen a drón farától az orr felé és vissza. Hogy az egész hogyan működik pontosan, azt egy sárkányrepülő példáján keresztül érthetjük meg. A pilóta a levegőben történő emelkedést és süllyedést a gép súlypontjának változtatásával szabályozza. A tengeralatti drón hagyományos hajtóművek használata nélkül mozog. Ennek köszönhetően észrevehetetlenné válik a felderítő eszközök számára. Szintén fontos eleme a projektnek egy új vezérlőrendszer, amely képes teljes mértékben kihasználni a járműben lévő lehetőségeket a hatótávolság tekintetében. Képes a járművet minden üzemmódban irányítani és a berendezéseket vezérelni. Ismeretes, hogy az ukránok által a Fekete-tengeren használt pilóta nélküli kamikáze hajókat az interneten és a Starlink műholdakon keresztül irányítják. Nem tudni, hogy a Manta Ray képes lesz-e a víz alatti hálózati jeleket venni, bár bizonyos mélységig képes lehet rá. A Manta Ray egyik előnye moduláris kialakítása, amely nagyban leegyszerűsíti a jármű áthelyezését, új kikötő betelepítését. Szabványos konténerekben is elférnek a részei, ez jelentősen csökkenti a szállítási és kikötői infrastruktúra követelményeket. Ezen kívül nincs szükség arra, hogy külön kikötőhelyet biztosítsanak ennek a nagyméretű tengeralatti drónnak. Ha a jármű hosszabb ideig nem fut ki a tengerre, egyszerűen kiemelhető a vízből, szétszedve könnyen tárolható konténerekben. Az amerikai hadügyminisztérium azt tervezi, hogy a következő időszakban folytatja a versenytársak által bemutatott 2 kísérleti víz alatti jármű tesztelését, és összehasonlítják őket. A teszt eredményei 2025 végére lesznek meg, ekkor fogják kiválasztani a legsikeresebb modellt, valamint meghatározzák a jövőbeli feladatokat. Ezt követően a hadseregben fogják tovább tesztelni, majd vagy leszállítják a megfelelő egységekhez, vagy folytatódnak a fejlesztések.
A jelenlegi információk szerint a Northrop Grumman Manta Ray projektje tűnik a legígéretesebbnek. Minden jel szerint ez fogja megnyerni a versenyt. Kedves nézőim, amint azt már észrevehettétek, az amerikai hadipari szereplők újra és újra bebizonyítják, hogy képesek radikális újításokra. Egy olyan korban, amikor a technológia fénysebességgel fejlődik, a Manta Rayhez hasonló tengeralatti drónok mutatják meg, hogy milyen közel került a modern tudomány a tudományos fantasztikum határához. Az elkövetkező években pedig nem csak a fegyveres erőknél láthatjuk majd az ilyen típusú járművek bevezetését, hanem polgári célokra is elkezdik majd őket használni. Mára ennyi volt, kedves nézőim! Iratkozzatok fel a csatornára, kattintsatok a like-ra, ha valami újat tanultatok a videóból, és írjatok hozzászólásokat is. Hamarosan ismét találkozunk, addig is, sziasztok!